A Kisvárdai Bessenyei György Gimnázium és Kollégium az országban működő 39 minősített tehetséggondozó műhely egyike. Céljuk, hogy minden tehetséges tanuló az igényeinek, képességeinek legmegfelelőbb fejlesztésben részesüljön. Szabó Boglárka ennek az intézménynek a 18 éves tanulója, családjával Komorón él. Talán nem is gondolnánk, hogy ez a fiatal lány a jövő generáció ígéretes kutatója lehet. Mikor igazán kicsi voltam, sokat voltam nagymamámnál, rengeteget tanultam tőle ilyen 2-3 éves koromban betegségekről, vegyszerekről. Valójában minden olyan betegség, ami egy kicsit is kihívást jelent a gyógyításban, az megfogta az érdeklődésemet, mert nagyon ambiciózus embernek tartom magam, és szeretek nagy célokat állítani magam elé. A gyógyszerészet és a gyógyszer vegyészet az, ami inkább már közelebb állt hozzám. Ebben láttam a legtöbb kihívást, és úgy gondoltam, hogyha ezt választom a jövőm céljául, akkor soha nem fogok unatkozni. Szakkönyveket szoktam, szakcikkeket olvasni, főleg angolul. Boglárka a Komplex Kémia Biológia verseny szegedi döntőjén országos második helyezést ért el a fotoszenzibiláló vegyületekről tartott előadásával. Bogi eredményei közül az ifjú kutatók nemzetközi konferenciáján elért eredményeire a legbüszkébb, ahol arany és ezüstérmet is szerzett. A nemzetközi döntőn 26 ország és több mint 200 résztvevő között képviselte Magyarországot. A malajziai eredményeimre nagyon büszke vagyok. Olyan emberekkel is megismerkedhettem, akikkel mondjuk nem egy kultúrát képviselünk, vagy nem egy nyelvet beszélünk. Igazából a tudomány összeköt mindenkit. A Nemzeti Tehetségközpont a hazai tehetséggondozás területének kiemelt szereplőjeként elkötelezett a tehetséges fiatalok felkarolása és támogatása mellett. A központ a Kisvárdai Tehetséggondozó Intézmény támogatása által Boginak is segítséget nyújtott abban, hogy elutazzon a versenyek hazai döntőire, valamint nemzetközi versenyek válogatóira. Bogi szabad idejében szívesen zongorázik és rajzol. Árad belőle valami olyan kisugárzás, amitől úgy boldog a világ. Ugyanakkor meg egy nagyon-nagyon komoly személyiség, akire lehet számítani, aki nagyon-nagyon felkészül a világra, és nagyon-nagyon szerette benne valami hasznosat tenni, én úgy érzem. Amennyi dicséretet kapok, annyi dicséretet kaphatnának mások is. Ez bárkivel megtörténhet, és bárki tud úgy elmerülni egy témakörben, hogy abból aztán értelmes dolgot építsen fel, és valami olyat kovácsoljon, ami a jövőben segíti őt vagy másokat. Készült Magyarország kormánya megbízásából az Európai Unió támogatásával.